Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Stumpf István egyetemi tanár, a Bibó Szakkollégium és a Századvég Alapítvány alapítóigazgatója, korábbi kancellária miniszter, alkotmánybíró, a Tokaj-hegyi Egyetemért Alapítvány kuratóriumának elnöke, a felsőoktatási modellváltás koordinációjáért felelős kormánybiztos. Ez is korábban, ezt csak egyszer fogom elmondani, és ez még nem minden. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó napot kívánok! Ha ma indulna egy olyan szakkollégium, amiben jogász hallgatókat oktatnak, akik nem is biztos, hogy a végén jogászok akarnak lenni, akkor mit tanítanának nekik ma? Hát leginkább azt, hogy ez a korábban nyugalmasnak látszó világ, ez megzavarodott, a Pax Americana-nak vége van, a liberális világrend omladozóban van, és ebben az új helyzetben kell megtalálni minden országnak a saját maga képét, tehát olyan ismereteket kellene átadni, amelyik képes a nemzeti érdekérvényesítésre, amelyik képes eligazodni a világba, és én attól tartok, hogy ha ilyen gyorsasággal halad például a mesterséges intelligenciának a térhódítása, akkor eljutunk egy no return pointig, egy olyan pontig, ahonnan már nincs visszatérés, és a mesterséges intelligencia lesz az, amelyik a nyakunkra teszi a kötelet, nem pedig fordítva. Tehát meg kell tanítani, olyan képességekkel kell felruházni a bejövő generációkat, amelyik érzékeli a környező világ változását, és le tudja fordítani azt, hogy itt ebből mit kell csinálni Magyarországon, függően attól, hogy az élet melyik területén dolgozik. De milyen érdek alapján kell a cselekvést meghatározni? Ezt meg lehet tanítani valakinek? Szerintem meg lehet tanítani. Magyarországon a magyar nemzeti érdeket kell alapul venni. Az egy zsinórmérték. Az egy olyan fontos értékelő mechanizmus, ezért találtuk ki tulajdonképpen a századvég második korszakában a nemzeti érdek folyóiratot, és közöltünk cikkeket arról, hogy Magyarország ebben a mostani, meg akkori megváltozott világban milyen szempontok mellett tudja kialakítani a társadalompolitikáját, külpolitikáját, és hogyan tud a jövőben nézni, és hogyan kell az új generációkat, új politikus generációkat, közéleti szerepre vállalkozó generációkat kiképezni. Tehát én azt gondolom, hogy az a legfontosabb vezérfonal az mindenképpen a nemzeti érdek. De amikor a nemzeti érdek folyóiratban látták a beérkező cikkeket, akkor találtak 2 olyat, amelyik ugyanazt mondja a nemzeti érdekről? Igen. Mi a nemzeti érdek? A nemzeti érdek egyértelműen az, hogy egy adott ország a saját lakosságának a jövője és boldogulása szempontjából a legjobb döntéseket hozza meg. Tehát azt tegye elsődlegesné, hogy mi jó ennek az országnak. Nem pedig az, hogy hogyan tud például egy Egyesült Európának a része lenni, vagy például hogyan tud Amerikával sokkal kellemesebb viszonyt kialakítani, hanem azt tegye elsődlegessé, hogy itt most Közép-Európa közepén Magyarországnak mi a legjobb. Ezt a kérdést nem egyszerű megtalálni természetesen, egy nagyon összetett tudásra van szükség, éppen azért, mert közben rendkívül összetetté, bonyolultá vált az a világ, amelyben élünk. De az emberek véleményével egyeznie kell a kiművelt szakértők, tudósok véleményének abban a kérdésben, hogy mi a jó Magyarországnak? Hát ahány ember, nagyjából annyi vélemény, nem? Hát azt gondolom, hogy mindenkinek megvan a saját egzisztenciális érdeke, de a nemzeti érdek az azt a szinergiát kell, hogy tükrözze, amelyik a legtöbb ember számára a boldogulást és az előrejutást lehetőségét teremti meg. Tehát nyilvánvalóan mindenki a saját maga is megpróbálja ezt lefordítani, de arra vannak a választások, hogy akkor, hogyha egy politikai csoportosulás, egy kormányzat nem képes hatékonyan képviselni a nemzeti érdeket, akkor zavarják el. A régi tudósok mondásainak, megállapításainak volna még helye ebben a tananyagban? Bibó Istvánt mondjuk forgatnák? Hát én biztos, hogy azt mondanám, hogy kell Bibó Istvánt forgatni, kell Bibó Istvánnak a korlátozott és határolt forradalom elmélete, kell az a fajta civil kurázsi, amiről Bibó István beszél, kell, hogy ismerjük közép-európai kisállamok nyomorúságát, kell, hogy lássuk, hogy a választásokon milyen erők csapnak össze, és hogyan lehet ebből a közjót szolgálva a legtöbbet kihozni, és világossá kell tenni, hogy a politika az akkor tud sikeresen működni, hogyha nem egy KFT-ként működik, hanem egy olyan érdekegyeztető politikát működtet, amelyikben az emberek többsége
szellemisége megtalálja a számítását. De az erő nagysága nem zárja ki az érdekegyeztető politikát? Minek, ha van felhatalmazásom és erőm eldönteni a legfontosabb dolgokat? De az erő miből származik? Az erő mégiscsak a felhatalmazásból származik, és hogyha a felhatalmazás az elgyengül, azért, mert a teljesítmény, ami az erő mögött van, az egyre inkább egy szűk körnek az érdekeit szolgálja csak, nem a nemzeti érdeket szolgálja, akkor nagy probléma van, akkor el fogják veszíteni a választást. Olyan elvont fogalmakkal kell még bíbelődni, mint a jogállamiság? Ez annyira nem elvont fogalom ez a jogállamiság, tehát ez egy nagyon régi európai, római jogból származó hagyomány, és amit egyébként egy jogász végzettség mindig tiszteletben tart, és Bibó István szellemiségén szocializálódott ember aztán különösen tiszteletben tart. Nagy viták folytak. Én 9 évig ott ültem az Alkotmánybíróságon, és láttam, hogy a jogállamiság értelmezésével kapcsolatban azért voltak olyan vélemények, hogy ez gyakorlatilag egy zöld kártya, szabad kártya, például az Alkotmánybíróságnak arra, hogy azt mondjon, amit akar a jogállamiságra hivatkozva, ezzel bírálták a korábbi sólyom alkotmánybíróságot is. De aztán az is kiderült, hogy azért, hogyha nem tudjuk definiálni a jogállamiságnak a kereteit, hogyha nem hiszünk abba, hogy a visszamenőleges jogalkotás a szembe megy a jogállami demokratikus elvekkel, akkor káoszt teremtünk egy országban. Tehát az alkotmány, az alaptörvény olyan sztenderdeket is kell, hogy letegyen, amelyik átléphetetlen, büntetlenül nem lehet átlépni. Van visszaható törvénykezés, alkotmányozás, és nincs káosz Magyarországon. Hát azt gondolom, hogy nem tudom, mire gondolt, és persze több helyen van ilyen, meg kell támadni ezt, és a visszaható hatályú a jogalkotást, azt az Alkotmánybíróságnak helyből alkotmányellenség kell nyilvánítani, hogyha megfelelő beadvány formájában az Alkotmánybíróság elé kerül. Olyan kérdések, hogy politikai bal, meg politikai jobb, ezek számítanak ma még? Én azt gondolom, hogy totálisan átalakultak ezek a fogalmak. Egyfajta identitásforradalom zajlik Európában, aminek az a lényege, hogy a baloldal most már nem a különböző társadalmi rétegeknek szociális érdekképviseletére kötelezte el magát, hanem valójában különböző kisebbségi csoportok, különböző issue-knak a képviseletére, Black Lives Matter, gender issue-k és a másik, ez emögött alakítja ki a maga identitásforradalmát, és ezt teszi az ászlajára. Tehát tulajdonképpen háttérbe hagyva azt, amit korábban tradicionálisan mondjuk a kék galléros munkások képviselte jelentette. A jobb oldalon, a jobb oldal helyett pedig megjelenik egy olyan identitás, amelyik a nemzeti identitás fogalmát helyezi a középpontba, a családot, a nemzetet, a tradíciót, tehát ezek a konzervatív értékeket helyezi középpontba, és ezek küzdenek tulajdonképpen egymással. 1970-es években Ronald Inglehart, egy szociológus azt mondta, hogy csendes forradalom zajlott le az ifjúság körében azáltal, hogy gyakorlatilag a korábbi materiális értékekről, tehát arról, hogy anyagi javakat halmozzanak fel, áthelyeződött a hangsúly a posztmateriális értékekre, az önmegvalósításra. Arra, hogy a környezetünk az zöldebb legyen, arra, hogy minél többet hozzak ki magamból. Tehát én azt látom, hogy most viszont egy hangos forradalom zajlik, a hagyományos jobb és baloldalon, és helyét átvették különböző identitáscsoportok, amelyek most már a konzervatív oldalon egyértelműen a hagyományt, a nemzetet, a családot tartják fontosnak, mint a legfontosabb alappilléreit a társadalomnak. A baloldali identitásforradalomban pedig egyértelműen a kisebbségi csoportoknak az érdekeit helyezik előtérbe. De akkor mindig kisebbségben fognak maradni a baloldalon, ha kisebbségi csoportok érdekeit helyezik előtérbe a fogalom miatt. Hát egyre nehezebb érdekegyeztetést művelni a baloldalon, ez látható, hogy ezért töredezett a baloldali érdekképviselet, és tényleg nehezebb helyzetbe fognak kerülni a választásokon. Ennek az egyik ilyen fokmérője lesz szerintem, ami majd zajlik az amerikai választásokon, meg nagyon érdekes, ami történt Hollandiában, és ami történt Szlovákiában. De az, ami például Hollandiában történik, hogy megnyernek választást politikai erők, de úgy tűnik, hogy nem tudnak kormányt alakítani. Akkor ez most demokrácia, vagy nem demokrácia? Mert a demokráciát is így magyarázzuk, hogy aki több szavazatot kap, annak kormányt kell alakítania. De nem sikerül. Igen, de hát ismerjük a holland választási rendszert, hogy ott világozzék 100 szál virág, bejut a parlamentbe 17 párt gyakorlatilag nagyon kevés támogatással, és aki több támogatással bír, annak meg kell egyezni különböző csoportokkal. A demokráciának az is a lényege, hogy
valamilyen érdek és érték konszenzust alakítsák ki a kormányzás érdekében. Nem véletlen, hogy a korábbi miniszterelnök azok mindenféle fifikákkal tudta fenntartani 12 évig, vagy meddig a hatalmát. Lát változást a választó meg a politikus kapcsolatában pusztán attól, hogy van internet, hogy kommentelhetünk, hogy a politikus üzenhet nekünk, de mi is visszaüzenhetünk a politikusnak, amíg az adminja le nem tiltja az üzeneteinket. Igen, szerintem az a paradigmatikus változás, hogy az eddigi elit által irányított társadalom most egy elit kihívó társadalommá vált. Vagyis, ha az elit nem képes azokra a kérdésekre válaszolni, amelyeket akár interneten, akár TikTokon, akár máshol feltesznek neki, akkor megbukik. Pillanatok alatt nagyon nehéz hitelesen felépíteni valakinek az imázsát, de nagyon könnyű összerombolni. És ebben a közösségi média és a megváltozott kommunikációs viszonyuk, például a digitális forradalom, az döntő szerepet játszik. Így a választók nagyon széles rétegeihez el tud jutni az információ, amelyik tele van fake news-zal is. Ez is egy nagyon fontos dolog, hogy tud valaki, például erre is fel kell készíteni az új generációkat, hogy próbáljon meg különbséget tenni a hírek valóságos tartalma és értéke és a fake news között. Nem egyszerű, mert nagyon széles csoportok szerződtek és szocializálódtak arra, hogy összekeverjék a valóságot a virtuális valósággal, és ezzel megtévesztenek olyan polgárokat, akik egyébként csak felületesen figyelik a politika folyamatait. A politikai táborok tagjainak van igényük a másik oldalról származó érvek, vélemények meghallgatására? Arról azt tanítja nekik a saját politikai táboruk, hogy ez az ördögtől való. Hát én szerintem van, ahol ezt tanítják, van, ahol nem, meg nagyon széles szakadék van a különböző politikai csoportok között, és hogyha most már visszanyúlunk a századvég időszakára, többek között a századvég folyóiratot azért hoztuk létre, az új generáció, a szakkollégista, bibó szakkollégista generáció azon túl, hogy kifejezze a saját véleményét a társadalomról, hogy próbáljunk hidat építeni. Az akkor a legfontosabb törésvonal a népi urbánus törésvonal volt. Abban a hitben voltunk, hogy ezt át lehet hidalni, hogy majd akár a századvég folyóirat is egy intellektuális hidat tud képezni a különböző csoportok között. Körkérdéseket tettünk fel a népi urbánus vitával kapcsolatban. Mindenkit megszólaltattunk, akit lehet. Aztán jött a pártosodás időszaka, jött a rendszerváltoztatás időszaka, ahol a pártérdekek olyan mértékben rátelepedtek azokra a kulturális premisszákra és azokra a szocializációs mintákra, hogy együtt kell gondolkodnunk a hazánk jövőjéről, hogy felemelkedő nemzetté tudjunk válni, hogy a törésvonalak erősebbekké váltak. Én azt gondolom, hogy most egy olyan kihívással néz szembe a világ, és benne Magyarország, ahol minden épeszű emberre, minden józan megfontolásra szükség van. Ezeknek az egyesítése, integrálása a politika feladata. Minden társadalomban a politikának az az elsődleges dolga, hogy a közjót szolgálja, és azokat a képességeket, tudást és erőforrást, ami a társadalomban van, azt szintetizálja és használja a nemzeti érdek érvényesítése szempontjából. Nem célvezetőbb a politikának győznie? A lehető legnagyobb mértékben győzni? Akkor mondhatja, hogy minden fontos ügyet én képviselek, én csatornáztam be mindenkit. Ami rajtam kívül áll, az marginális. Természetesen a választások mindig kiélezett küzdelmet hoznak, és itt is a profit maximalizálás, mégpedig a szavazat maximalizálás törvénye uralkodik. De hogyha rábízzuk tulajdonképpen két nagy érdekcsoportra, az üzleti szférára, hogy a gazdasági profit maximalizálás uralja, ne kérjünk az üzleten számon olyan dolgokat, amelyek nem az ő törvényszerűségeit jelentik, ők profitot akarnak csinálni. A politikában pedig nyerni akarnak a politikusok. De hogyha emögül eltűnik az értéktartalom, és a vízió, a jövővízió, amelyik egy nemzet felemelkedését szolgálja, akkor az hiteltelenné válik, és el fogja veszíteni a társadalmi támogatottságát. Látott olyan pillanatot, amikor a népi urbánus vita egyszer is nyugvópontra juthatott volna? Igen, úgy tűnt a Monori találkozón, meg úgy tűnt a Bibó emlékkönyvnél 85-86 környékén, hogy ez talán nyugvópontra jut. Aztán emlékszünk a rendszerváltoztatás előtti utolsó pillanatokra, nagyon nem pártosodni akartak a különböző új társadalmi szervezetek, hanem mozgalommá akartak válni, de hogy ki lett előbb, az MDF lett előbb, szabad kezdeményezések hálózata, Fiatal Demokraták Szövetsége. Tehát
miután elindult a pártosodás, és miután elindult a pozíciókért és a parlamenti helyekért való harc, ez a fajta konszenzusra törekvés, vagy az, hogy esély van arra, hogy ezeket a törésvonalakat meghaladjuk, ez eltűnt, vagy ez politikai törésvonallá alakult át. Most az a nagy kérdés, hogy az a külső kihívás, amelyik most bennünket körülvesz, rákényszeríti-e a politika és a gazdaság és a kultúra szereplőit arra, hogy egy olyan nemzeti konszenzust alakítsanak ki, amely Magyarország jövője szempontjából elfogadható, és amelyet a többség támogat. Sokkal nyitottabban kell tehát minden olyan erőforrás és eszme felé viszonyulni, amelyik segít ennek a problémának a megoldásában. Vannak konkrét kérdések, ügyek, amiben, hogyha van megegyezés, akkor az egy jó alap arra, hogy együtt minél többen tudjuk képviselni a nemzeti érdeket, mondjuk, hogy milyen szövetségi rendszerhez tartozunk, hogy kivel akarunk üzletelni? Például én azt gondolom, hogy az egyik ilyen nagyon fontos új törésvonal az a föderatív Európa, vagy pedig a nemzetállamoknak az Európája. Tehát a szuverenista vagy a föderalista megfontolás. Ami itt az elmúlt 10 évben történt, a lopakodó föderalizmusnak az égisze alatt, tehát hogy bennünket tulajdonképpen nem megválasztott vezetők, tehát nem a nép által megválasztott vezetők, a technokraták olyan módon kényszerítenek be egy akolba, amit mi nem szeretnénk. Tehát az a vita is jó lenne, hogyha sokkal tisztábban folyna Európa jövőjéről, amelyik most az asztal alatt vagy a fű alatt zajlik, hogy akkor most a szuverenista álláspontnak mik a legfontosabb prioritásai, és a föderalista megközelítésben milyen racionalitás van, és a kettő hogyan hangolható össze. Én azt hittem, vagy azt hiszem, hogy talán az Európai Uniós választásokon valamennyire nyitottabbá fog válni az Európa Parlament szerkezete és az ott megválasztott vezetők, hogy itt egymással jobban szót tudjanak érteni. Én úgy gondolom, hogy az, ami itt eddig történt, vagyis hogy az eredeti alapító atyák szellemiségével szemben egyre jobban a szuverenitásnak az elnyomása és a visszaszorítása zajlik, az elfogadhatatlan. Nem elég ehhez az alapító okiratokat tanulmányozni, hogy mi az uniós hatáskör, mi a nemzeti hatáskör, miben van az Európai Bíróságnak primátusa, miben nincsen, meg a nemzeti alkotmányok is folyamatosan újraértelmezik a kérdést. Láttam, meg találkoztam ezekkel a kérdésekkel szintén alkotmánybíróként, és elég sokat foglalkoztam az alkotmányos identitás fontosságával, és láttam például a Német Alkotmánybíróságnak az utolsó döntését, amelyik felülírta az Európai Bíróságnak a döntését, meg az Európai Központi Banknak a döntését, mondván, hogy olyan kérdéseket érint, amelyik a német gazdasági szuverenitásnak az alapjait kérdőjelezi meg, és neki, mint az Alkotmánybíróságnak az a feladata, hogy ezt megakadályozza, mint ahogy az volt a feladata, hogy a német belpolitikára is nagyon fontos hatással bíró 60 milliárd forint visszapótlására kötelezte a kormányt, mert elvette egy olyan alapból, amit nem arra használt fel, ami eredetileg a célja volt. Tehát én úgy gondolom, hogy az alkotmánybíróságoknak lehet fontos szerepe akkor, amikor az európai szabályozás és a nemzetállami alkotmány ütközik. Én azok közé tartozom, aki azt mondja, hogy ha az európai jog és a nemzetállami alkotmány kemény magja ütközik, ebben a kérdésben, ebben a vitakérdésben a nemzetállami alkotmánynak kell kimondani az utolsó szót. Az Európai Bíróság elnöke nem ezt mondja, azt mondja, hogy szerinte az Európai Bíróságnak Luxemburgban kell erről beszélni. De hát alkotmányos kérdésekben az Európai Bíróság ne írja felül a nemzeti alkotmánybíróságoknak a döntéseit. A jogi helyzet az, hogy ma fölülírhatja? A Luxemburgi Bíróság is visszaszólt a német bíróságnak. Igen, de hát mindegy, hogy mit szólt vissza. Németországban az érvényesül erga omnes kötelezően mindenkire, amit a Német Alkotmánybíróság hoz. Magyarországon az érvényesül, amit a Magyar Alkotmánybíróság erga omnes mond, vagy mondani fog erről a kérdésről. Mondjuk a kvóta határozat apropóján, hogy be akarnak ide telepíteni 232 000 migránst, akkor majd dönt az Alkotmánybíróság megfelelő beadvány alapján, hogy akkor mi a helyzet, és ez kötelező lesz a magyar közigazgatási szervekre nézve is. Lát-e sikeres modellt, amiben jobb volna élni, vagy amiben jó élni, vagy amiben viszonylag jó élni?
Sokféle modell van a világon, de azt gondolom, hogy egyetlen nemzet sem követheti más kultúrájú országok, más adottságú történelmi és földrajzi adottságú országoknak a modelljét. Nekünk a saját modellünket kell kidolgozni, és szerintem ezen dolgozik számos ember, ezen dolgozik a magyar kormányzat is, és nyilvánvalóan nem szabad, hogy ráerőszakoljuk mi sem másokra a mi modellünket, de az, hogy elmondjuk, hogy mi mit szeretnénk, és van világos jövőképünk ezzel kapcsolatban, az pedig fontos, és ezt képviselnie kell az ország politikusainak. Mi a mi modellünk? Szabadversenyes kapitalizmus, irányított kapitalizmus, szociális piacgazdaság, egyáltalán ilyen fogalmakkal leírható-e? Nem írható le. Azt gondolom, hogy teljességgel átalakult ez a világ. Én nem dobnám ki a jóléti modellt, a jóléti piacgazdaságnak a modelljét. Nyilvánvalóan Magyarországnak azt a tradíciót kell megőriznie, hogy itt Közép-Kelet-Európában egy olyan ország, amelyik 1000 éven keresztül képes volt megőrizni identitását, képes volt a nagyhatalmakkal szemben is megvédeni azokat a kulturális keresztény értékeket, amelyek ennek az országnak a gerincét alkották és az integritását jelentették. Ehhez most olyan gazdasági megoldásokat kell párosítani, amelyek, ezt lehet vitatni, hogy kell-e nyitnunk kelek felé, kell-e más országokkal kapcsolatot teremteni, kell-e például elektromos autókat itt Magyarországon gyártani, ennek de normális, nyílt vita zajlon, lehessen látni a mögötte lévő érveket, és aztán kialakítható az a magyar modell, amely arra épül, hogy a hagyományainkat, az adottságainkat és a jövőképünket összeillessze. Jóléti rendszereket érdemes építeni. A jóléti rendszerváltás egyszer már csődbe ment, ilyen vastag századvég könyv van róla. De ezt vitatják sokan, hogy csődbe ment-e, vagy pedig ez csak egy ilyen ida, amelyik azt mondja, hogy hát az a fajta szociális piacgazdaság, amelyik azt mondta, hogy beszedek nagyon sokféle adót, és aztán adok mindenkinek teljesítmény nélkül, és ellátom a munkanélkülieket is. Az a fajta paradigmaváltás megtörtént az elmúlt 30 évben Európában is. Tehát olyan ország kell és olyan gazdaság kell, ahol nyilvánvalóan azok az emberek, akik teljesítenek, akik mögött munka van, azok megérdemelt jövedelmet szerezzenek, és biztonságban tudják a nyugdíjas korukat is. De lát jobbat, mint a kapitalizmus? De én nem kapitalizmust szeretnék felváltani, meg ez a kapitalizmusnak a miensége. Mit értünk a kapitalizmus alatt? Melyik kapitalizmusról beszélünk? Beszélünk a skandináv kapitalizmusról, beszélünk az olasz-görög kapitalizmusról, beszélünk az osztrák kapitalizmusról. Hát mindig az osztrákról szoktunk beszélni, azt 30 év alatt érjük utol. Nem gondolom, hogy az osztrák kapitalizmusról beszél akár a magyar politika. A magyar politika arról beszél, hogy tudja felépíteni azt a magyar modellt, amelyik épít a mi rendszerváltoztatás utáni tradícióinkra és adottságainkra, amelyben megőrizzük a kultúránkat, és megőrizzük a mozgásterünket, és nem kötődünk egyetlen nagyobb táborhoz sem, amelynek kiszolgáltatottak vagyunk, hanem megőrizzük a mozgásképességünket, mert mindig is itt voltunk egy ilyen két malomkő között. De milyen mozgásképességünk volt ezzel a mérettel? Itt volt tatár, volt török, hát éppen volt ezért, osztrák-magyar monarchia, talán abban a legnagyobb. Ezzel a mérettel, ilyen adottságokkal valójában egy nyitott ország vagyunk, minden szempontból nyitott ország vagyunk, és ennek megfelelően kell tudnunk viselkedni, és mindenkivel valamilyen módon szót érteni, világossá téve, hogy a nemzeti érdek az a fokmérő, amit senki nem tud átlépni, és hogyha azt megsérti valaki, akkor felmondjuk a szerződést. Az életmódunk, mi magyarok életmódjának minőségéről kell, hogy legyenek viták, mert ha jól emlékszem, az újságot olvasva, ott volt vita arról, hogy milyen életünk legyen. Most mi a fontos, hogy polgári életünk legyen, hogy tulajdonosnak érezzük magunkat, vagy mindig meglegyen a betevő írsai olivérünk, meg kocsis írmánk a nap végére? Ugye nekem jogi, szociológia, meg politológia diplomám van. Hosszú időn keresztül dolgoztam a Társadalomtudományi Intézetben. Együtt dolgoztam olyan szociológusokkal, akik a háztartási panel vizsgálatokkal ki próbálták vizsgálni azt, hogy mi zajlik a magyar társadalomban. Ugye a Kádár rendszert úgy szokták jellemezni, hogy egy terhes babapiskóta volt. Tehát nagy volt a középosztály, az volt a babapiskótának a hasa, és fenn a tetején az elit az szűk volt, és
alsó, a szegényebb rétegek, akiket nem hívhattunk szegényeknek, hanem nem volt szegénység a szocializmusban. Helyzetű, igen, deprivált rétegek. Na most ez a terhes babiskóta lefogyott a rendszerváltoztatás idején, tehát nagyon jelentősen csökkent a középosztály. Sokan, akik a szocialista nagyiparban dolgoztak, munkanélkülivé váltak, és hát nehéz volt megtalálni azt a gazdasági struktúrát, amelyben egy erős középosztály építhető. 98-ban, amikor az első Fidesz kormány elkezdte a működését, akkor az két nagyon fontos, sok volt, de két nagyon fontos célkitűzés volt. Az egyik az volt, hogy kezdjünk el egy erős középosztályt építeni, mert a középosztályon, amelyiknek kultúrája van egy relatív anyagi biztonsága, és egy elkötelezett jövőképe, és magyarnak érzi magát ebben az országban. Ez a tartó pillére minden fajta társadalomnak, és a másik ilyen fontos elem volt a határváltoztatás nélküli nemzetegyesítésnek a gondolata. És mindezt ugye a polgári középosztály megerősítésének jelszavával. Én persze elfogult vagyok, hiszen 4 évig ott ténykedtem, mint kancelláriaminiszter, de úgy érzem, hogy jutottunk egyről a kettőről, nem olyan gyorsasággal, koalíciós kormány volt, rendkívül törékeny volt, hibákat is követtünk el, lehet, hogy ezért is vesztettük el a választást, de akkor úgy tűnt, hogy elindult egy folyamat. És én úgy gondolom, hogy 2010 után egyik legfontosabb, vagy talán a legfontosabb célkitűzése az volt az Orbán kormányoknak, hogy egy nagyon erős vállalkozói réteget és középosztályt építsenek fel, amelyik Magyarországnak biztonságot ad, és Magyarországot vonzóvá teszi. Ebben is szerintem sokat haladtunk előre, bár a szociológiai kutatások azt mutatják, hogy azért bizony a mély szegénységből sokan kikerülhettek, elindultak a középosztályosodás felé. Lehet, hogy az elmúlt 2-3 év ezt a folyamatot leállította, sőt bizonyos értelemben meg is fordította. Nincsenek naprakész adataim ezekről, de szociológus kollégáim, barátaim csinálnak ilyen felvételeket. Viszont van egy nagyon fontos új tendencia, amit én korábban nem láttam ilyen erősnek, az pedig az, hogy megerősödött a középvárosoknak a szerepe. Tehát az, ami eddig úgy nézett, hogy minden Budapesten történik, az azáltal, hogy megerősödött egy vállalkozói réteg, egy erős polgári értelmiségi réteg is különböző megyei városokban, kisebb városokban erős helyi, lokális identitással, ezek az emberek már nem feltétlenül akarnak jönni Budapestre lakni, dolgozni, otthon is el tudják már végezni a digitális korszakváltás okán számos olyan munkát, amit korábban csak helyben Budapesten végezhettek volna, és kiépítették a maguk életterét, és ezt nem szívesen adják fel. És ennek van egyébként integráló ereje, stabilizáló ereje, és identitást adó ereje is. Egy középosztálybeli polgár az lehet járadékvadász, vagy elég magabíró ahhoz, hogy az osztó politikával egyenlő szemmagasságban legyen? Mert régen azt mondták középosztálybeli polgárnak, aki ilyen. Nem gondolom, hogy a középosztálybeli polgár járadékvadász lett volna. Nem, a középosztálybeli polgár büszke a saját munkájára, a családjára, kultúrájára és arra a közösségre, amelyhez tartozik. Tehát én azt gondolom, hogy egyre többen vannak ilyenek Magyarországon, hiszek abban, hogy ez a fiatal generációknál is tud érvényesülni, bár kétségkívül látok, nekem is 4 gyerekem van, látom az ő orientációjukból, hogy hogyan gondolkodnak a jövőről, de nem akar mindenki nyugatra menni és ott tanulni. Ha oda elmegy tanulni, akkor nagyon sokan szeretnék visszahozni ezt a tudást, de ahhoz, hogy visszahozzák ezt a tudást, ahhoz olyan befogadó nemzetet és politikát kell működtetnie az országban a politikusoknak, ami miatt érdemes ide visszajönni. És nem csak a német nyugdíjasoknak érdemes Magyarországra költözni, mert itt van biztonság, normálisan működik az ország, és tud jövőt tervezni, és az a pénz, amivel rendelkezik, azzal a megélhetését finanszírozni tudja. Egyre többen beszélnek a zöld gondolatról, olyanok is, akiknek a szájából ez furcsán hangzik korábban, mint hogy kicsit kinevették volna annak nyugat-európai változatát. A századvégnek van külön osztálya a konzervatív zöld politika megalapozására. Van baloldali
meg jobboldali zöld gondolat? Szerintem nincsen. Szerintem ugyanaz a helyzet állhat majd elő hosszabb távon, mint ami Németországban előállt a 70-es évek közepén, amikor megjelentek az úgynevezett alternatív mozgalmak, a one issue, az egy célú mozgalmak, amelyek elkezdték felborogatni az akkori nagy politikai pártoknak a rendszerét. Úgy tűnt, hogy a CDU, CSU, meg az SPD, a szociáldemokraták, azok ki fognak kapni a választásokon, mert jöttek új törekvések, és ezek nagyon hangosak is voltak, és vonzóak voltak a fiatalok számára. Csak a nagypártok gyorsan átalakultak, megtanulták, hogy hogyan lehet a programjukba beépíteni a zöld gondolatokat, ezeket az alternatív gondolatokat is, és ezért elszívták a levegőt ezek elől a pártok elől. Szerintem minden nagy párt, amely kormányozni akar, ki kell, hogy alakítsa a maga elképzelését, hogy mit is jelent. Most népszerű ezt a szöveget mondani, hogy zöld vagyok minden tekintetben, de ez időnként csak egy burok, időnként egy ilyen esernyő, ami alá bebújnak többen, de amikor megnézzük a konkrétumait, akár az atomenergia használatával kapcsolatban, akár pedig az, hogy a környezetedben hogyan törekszel arra, hogy fenntarthatóvá tedd például a hulladékok szelektálásától kezdve a ivóvíz használaton keresztül és a föld használaton keresztül. Ugyanis az egyértelműen látszik a világban, hogy mind a föld, mind pedig az ivóvíz az egy olyan ritkasági helyértékkel bíró kincs, amiből például Magyarországon jelentős mennyiség van, ezt meg kell óvnunk. Az igazi zöld gondolat az arra figyel, hogy ezt hogyan tudjuk a jövő nemzedékek számára is megőrizni. Jó, de ebből veszélyes következtetéseket lehet levonni. Például az a kormány, amelyik jó minőségű termőföldre gyárat telepít, alig ha lehet zöld. Akkor, hogyha többi területen nem tudja ezt a telepítést kiváltani. Tehát én úgy gondolom, hogy persze ilyen viták vannak, de ezt a kormánynak meg a helyi közösségnek kell eldöntenie, hogy a mostani helyzetben melyik járul hozzá egy nemzet jólétéhez inkább, a jó minőségű földre telepített gyár, vagy pedig azon a gyáron, vagy azon a területen folyt előtte termelés? Akart ott valaki telepíteni? Mert itt van például Tokaj-hegyalja is, ahol az emberek többsége kezd felhagyni a szőlőtermeléssel, mert az tűrhetetlen állapot, hogy 1 kiló furmintért 130 forintot tudnak fizetni a felvásárláskor, akkor, amikor a szerencsétlen termelő, én gyerekkoromban sokat időmet töltöttem a szőlőföldön, és a szüleink külön jutalmat tűztek ki akkor, hogyha a leesett szőlőszemet a földről felszedted. Tehát most itt ez az idősebb generáció kimegy, ott hagyja a földeket, mert nem éri meg ezzel foglalkozni, hiszen megemelkedtek mind az üzemanyagárak, megemelkedtek a permetezési költségek és egyebek, tehát a föld ott fog maradni, és ki kell találni, hogy akkor mire használják fel, újra telepítik, vagy pedig elindítanak olyan családi és fiatal gazdaságokat, amelyre még a fiatalok hajlandók vállalkozni. Tehát ez olyan agrárprogramnak a része, amit szerintem Magyarországon sok kitűnő agrárszakember van. Nagyon sokkal találkoztam például, amikor ebben az egész boros témát körbejártuk. Tehát én hiszem azt, hogy ebben kialakítható olyan értelmes konszenzus, amelyik lehetőséget ad új befektetéseknek, új gyáraknak, és ugyanakkor megőrzi azt a ritkasági elemet, ami a föld és a víz formájában megjelenik. Hagyományokat, a beidegződéseket nem kell ehhez áttörni. Az agrárminiszter szokott arról beszélni, hogy őt nagyon nem szeretik hallgatni a gazdák akkor, amikor azt próbálja elmagyarázni, hogy nem kell minden gazdának új traktor, hanem össze kéne fogni. És a szőlészetben én úgy tudom, hogy ez az együttműködés, ez döcög. Hát vannak erre kísérletek, ilyen volt az infrastruktúra, a közösségi infrastruktúra fejlesztés például Tokaj-hegyalján, nem egészen olyan irányba indult el, de még nincs minden veszve. És hát igen, szerintem nagyon, nagyon gyorsan kidobtuk a fürdővízzel együtt a szövetkezeti gondolatot. Széles értelemben benne, nem csak a termelőszövetkezeti gondolatot. Én ugye Hercegúton felnőve megtapasztaltam, hogy a Hercegúti Remény TSSK az nem egyszerűen egy gazdasági termelőegyszég volt, hanem egy szociális ellátórendszer is volt.
a faluban, mert a szegényekre is figyelt, mindenféle termést, tehát a háztáji gazdaságok révén organizálta azt a termelést, ami ott volt, tehát, és közösen valósítottak meg nagyon sok mindent. És ezt a fajta szövetkezést szerencsére bizonyos pontokon az én szülőfalumban ezt látom, tehát hiányzik az arra való ösztönzés, hogy az emberek értelmesen összeálljanak, de vannak erre példák is, Mórahalom környékén, az ottani szövetkezetek is ilyenek. Számos olyan, látom például Rátkán, ott is vannak hasonló megoldások. Tehát én azt vettem észre, hogy számos olyan pozitív példa van, amit érdemes lenne nagyobb nyilvánosság elé tárni, hogy mások is tanuljanak belőle. Tehát én azt gondolom, hogy az ember belső ényében is van egy együttműködési igény és együttműködési képesség, és ez a gazdaság területén, különösen a kis településeken, ahol a hagyományok még fontos szerepet játszanak, ez talán erősíthető. Miben látja másnak azt az Európát ma, amihez annak idején csatlakoztunk? Nagy felhorgadással és nagy támogatottsággal. Hát egyrészt abban látom másnak, hogy ez az Európa, ez egyre jobban egy szűk technokráciának a hatalma lett. És olyan döntéseket hoznak, amelynek nincsenek végig gondolva a következményei, és pláne nincsenek a nemzetállamok konszenzusára építve ezek a dolgok. Tehát én úgy látom, hogy az a vízió, amelyik arról szólt, hogy Európa a legversenyképesebb régiója lesz, vagy területe lesz a világnak. Ezelőtt 20 évvel talán még az volt, főleg az informatika és digitalizáció révén, és a hagyományaink beépítése révén, ez elhalóban van. Tehát szerintem az igazi revitalizáció lehet, hogy éppen Közép-Kelet-Európából, vagy Közép-Európából jön, ahol nem kényelmesedtek még el az emberek, ahol hisznek a nemzeti újjászületés lehetőségében, hisznek a kooperációban, függetlenül attól, hogy azért ebben a régióban súlyos konfliktusokon estünk át az elmúlt évszázadokon keresztül. De ennek ellenére ez a nép, mindegyik nép képes volt tovább élni. Nem mondom azt, hogy a konfliktusokat totálisan nullára tekertük le, tehát, de megvan az esélye, és a V4-ek ezt az üzenetet hordozták. Tudom, hogy a háború majdnem felrobbantotta ezt a V4-es együttműködést, de én bízom benne, hogy ez revitalizálható, és az egyik legnagyobb motorja lehet a kicsit eltunyult nyugat-európai attitűdnek az, amit Közép-Európa fel tud kínálni innovációban, jövőképépítésben, kooperációban, a nemzeti hagyományok tiszteletében és az ország nemzeti identitásának a fenntartásában. De innovációban mit tudunk felajánlani? Nem vagyunk egy vezető innovátor nép. Nem nálunk van a legtöbb bejegyzett találmány, szabadalom, és nem is a lengyeleknél, hanem ezek általában Koreában, meg ilyen helyeken. De sok helyen. Szerintem sok innovációs ötlet van a fiókban, ezeket kellene egyébként kitenni az asztalra. Én számossal találkoztam, remélem, hogy ezt a kormányzat elő tudja hívni, és ugyanakkor nem akarok újra meg újra hivatkozni a 2 Nobel-díjasunkra, 2 legutóbbi Nobel-díjasunkra, de az előszocializációjuk mégiscsak itt történt. Karikó Katalint ott gáncsolták, ahol bírták. Itt szerezték akkor is. Mondjuk a javára vált, ezt sokszor elmondom. Most elkezdtem olvasni Elon Musknak a könyvét, önéletrajzi könyvét, őt aztán végképp sok helyen gáncsolták. A tehetség az minden gáncsokon keresztül átlép és megpróbálja megvalósítani magát. Tehát én hiszek abban, hogy Magyarországon ezt mutatják egyébként a különböző versenyeken elért eredmények, az egyetemistáink eredményei, a perbeszéd versenyeken, a jogi versenyeken, a középiskolás versenyeken. Tehát én hiszek abban, hogy ennek a nemzetnek van komoly jövője, és a fiatalok, ha itt maradnak és hisznek az önmegvalósításukban, és megvannak hozzá a környezeti feltételek, akkor ez az ország meg tud újulni. Számít-e az egy nemzet jövője szempontjából, hogy miről, milyen minőségű viták folynak abban az országban? Hát persze, hogy számít. Én szerintem ezeket fájóan hiányolom, de lehet, hogy ez azért van, mert 9 évig el kellett magamat zárni alkotmánybíróként ezektől a vitáktól. Korábban a rendszerváltoztatás hajnalán például 85 és 90 között a civil társadalom újraéledése,
hogy hívtuk ezt, a körökkora, mondta Dicházi Berci barátom, aki már meghalt, az egy olyan revitalizációját jelentette a magyar civil társadalomnak, ahol tényleg élénk viták folytak arról, hogy merre menjen az ország, az ellenzéken belül is. Hát amikor 1981-ben betiltották a szolidaritást, akkor a párizsi magyar füzetekben író ellenzék arról kezdett el gondolkodni, hogy te jó Isten, hát hogyha egy 1 milliós vagy 10 milliós szakszervezetet fel lehetett függeszteni, akkor mi itt néhány százan mit kezdjünk, mintért, mi az ördögöt fogunk csinálni. Ilyen címmel jelentek meg cikkek. De szerintem például ez a generáció, ez a szakkollégista generáció éppen ezt a langyos-vizes helyzetet akarta felszámolni, és nem akart olyan kompromisszumokat kötni, amelyeket az előző, mondjuk a 68-as generáció a maga élethelyzetének a biztosítása okán megkötött. És ez egy nagyon fontos, dinamikus mozgató erője volt ennek a generációnak, amelyik egyébként éppen a századvég folyóiraton keresztül mutatta meg magát. De ugyanakkor az is világos volt, hogy enélkül a szellemi előkészítés nélkül, amely 85 és 90 között történt a különböző alternatív mozgalmakban, szakkollégiumokban, ellenzéki körökben, népnemzeti mozgalmakban, klubokban, enélkül a magyar rendszerváltoztatás nem tudott volna ilyen békés formát ölteni. Meg elővették a jog fegyverét. Próbapereket indítottak, országgyűlési képviselőket hívtak vissza, mert a törvény lehetőséget adott rá. Ez általánosan működőképes, vagy ehhez egy nagyon zárt jogrendszer kell, amiben a szabályok egymásra épülnek, és működőképes? Emlékszem arra a beszélgetésre néha is Sólyom Lászlóval, aki azt mondta, hogy írt 3 vagy 4 ilyen vastag könyvet, igazából semmilyen reakció nem volt rá, és akkor 1986-ban a Valóságban írt egy cikket, mit szabad és mit nem. Azt írta le gyakorlatilag, hogy amit a jog nem tilt, azt lehet. Nagyon sok klubba, körbe hívták el, és azt a civil technikát, amit ez a jogfelfogás biztosította a különböző szervezeteknek, azt nagyon gyakran alkalmazták, de leginkább például az alakuló Fidesz is ezt a civil technikát alkalmazta, mondván, hogy hát az, hogy ő egy ifjúsági szervezetet alakít, az nincs tiltva az alkotmányban és a jog által sem. Tehát a próbaperek azok részben tesztelték a hatalom tűrőképességét, ez egy fontos szempont, és ugyanakkor tanulási lehetőséget kínáltak arra, hogy a jog az nem a politika szolgáló lánya, hanem a civil társadalom erősségét biztosító eszközrendszer. Ezt egyébként én megtapasztaltam alkotmánybíróságon is, hogy ott meg egy túltolása volt a bizonyos alapvető fundamentális jogok védelmének szemben az állam által hozott döntésekkel, hogy lehet egyensúlyt teremteni a jogvédelem, a fundamentális jogvédelme és a közérdek érvényesítésére hivatott állami szervek működése között. Ez is egy kulcsfontosságú kérdése lesz az elkövetkezendő időszaknak, hogy tudunk-e kialakítani olyan jogfelfogást, amelyik nem nem az aktivista alkotmánybíróságot jelenti, ami azt jelenti, hogy a bíróságok, az alkotmánybíróság elbirtokolja a parlament bizonyos döntési jogkörét, pedig a valóságos végső döntést azt az erre felhatalmazott választott szerveknek kell hozni. De ez nem dőlt el ez a meccs? Hát a 4. alkotmánymódosításnál a parlament szupremáciája hát tökéletes. Addig, amíg 2/3 van az alkotmány, amíg van alkotmányozó hatalom egy tömbben, amelyiknek az akarata egyirányú. De hogyha ez az alkotmányozó többség megszűnik, akkor azért ottan biztos, hogy egy olyan mozgástér nyílik, ahol a racionális és jogi érvek egymásnak feszülése fontos, és nem csak a politikai dominancia. Azt látszik-e, hogy milyen célra lőnek azok, akik további egyesülést kívánnak Európával, szorosabb kapcsolatot? Lehet látni, hogy a Hamas támadás után sorra lángolnak föl Európában a palesztin párti és zsidó ellenes tüntetések, amit sokan azzal magyaráznak, hogy ez a bevándorlók egyre növekvő száma miatt van természetszerűleg. Amiatt van ön szerint? Na hát így van. Én is azt gondolom, én elolvastam Oriana Fallacinak a 70-es évek óta, ő már erre figyelmeztet, már nem ér ez a olasz írónő, vagy 6 könyvében figyelmeztetett arra, hogyha nem vigyázunk, akkor előbb-utóbb az iszlám olyan mértékben lenyomja a
hagyományosan európai keresztény kultúrát, és annyiban többségben lesznek a társadalomban, hogy ott a sáriát vezetik be, mint egy fontos jogelvet, és előbb-utóbb olyan vezetői lesznek, már most is részben ilyenek vannak Európának, akik nem a keresztény kultúrát tartják identitás meghatározó erőnek. De a Hollerbecknek az a könyve is, amelyik a Behódolva című könyvet jelenti, amelyik azt mondja, hogy hát ha ilyen gyorsasággal folytatódik Európa iszlamizációja, akkor lehet azt mondani, hogy már a nagyvárosaink elvesztek, Berlin, Bécs még talán nem annyira, London, Párizs, ezt mutatják ezek a tüntetések, és szerintem ez a mostani két háború, de leginkább itt a legutóbbi, az ezeket a konfliktusokat láthatóvá és egyértelműen megfoghatóvá teszi. Az a megoldás, hogy senki ne menjen sehova, mindenki maradjon ott, ahol született, ők ne jöjjenek ide, nem, de akkor mi sem menjünk oda. Nem, de hát ennek... Nem, de szabályozott módon történjen mindez. Szerintem eddig volt egy kialakult játéktere. Tehát, hogyha én be akarok menni Amerikába, ahhoz kell, hogy legyen egy érvényes útlevelem, meg egy érvényes vízumom. Na most az látszik, hogy természetesen és ott egy nagy víz. Tessék? És ott egy nagy víz. Igen. Nehéz. És látszik természetesen az, hogy vannak itt tényleg olyan menekültek, akik az életüket mentik, de ezekről meg kell győzni. Tehát én azt gondolom, hogy ha kinyitjuk a kapukat, mint amit tettek a németek, meg ami zajlik a déli határainknál, hogy most már láthatóvá válik az, hogy gyakorlatilag az embercsempészek között ott vannak a terrorista gyökerű szervezetek is, hiszen tűzharcokat folytatnak a déli határainknál, ami egy nemzetállam szempontjából életveszélyes. Egyelőre egymással. Igen, és hát nem meglepő volt, hogy amikor a magyar belügyminiszter helyettes bemutatta azt a videót, amin ez a tűzharc látszik, most az Európai Unió belügyminisztereinek a találkozás, akkor néma csend és döbbenet vette körül a videót, mert nem hitték el, hogy ez megvan, csak miután levetítették, ez kézzelfoghatóvá vált. Hiába magyarázták korábban többször nekik, nem adtak se pénzt, se nem hitték el, hogy ilyen dolgok történnek ott. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Stumpf István egyetemi tanára, Bibó Szakkollégium és a Századvég Alapítvány alapítóigazgatója, korábbi kancellária miniszter, alkotmánybíró, a Tokaj-Hegyalja Egyetemért Alapítvány kuratóriumának elnöke, a felsőoktatási modellváltás koordinációjáért felelős korábbi kormánybiztos volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, akkor következőt is automatikusan megkapják. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.